Hallottál már arról, hogy egy teljesen felújított modern lakásban ébredj, ahol minden reggel ez a csodálatos panoráma fogad téged? Szia, Szari Tímel vagyok, ingatlan értékesítő. Gyere nézd meg velem ezt a 4. emeleti csepeli gyöngyszemet. Bár lift nincs, de cserébe minden lépcsőzés megéri ezért a kilátásért. Ha szereted a nyugodt természetközeli környezetet, de mégis Budapesten maradnál, ez a lakás tökéletes választás lehet a számodra. A ház mögötti nagy zöld parkban található szánkódom, zárt kutyafuttató, játszótér és sportpálya. A közelben fellelhető Tesco, Spár, éttermek és cukrászda is. A tömegközlekedés szintén kiváló, a buszmegálló 2-3 perc sétára van, így a hévben 20-25 perc alatt be tudunk érni a Boráros térre. A lakás 64 négyzetméteres, jó elosztású, 2,5 szobás. A tágas nappali ablakai két irányba néznek, így folyamatosan besüt a nap. Modern, stílusos kialakítás, amit imádni fogsz. A lakás teljes körű felújításon esett át, így nem kell kompromisszumot kötnöd. A fürdőszoba szintén teljes körű felújításon esett át, új csaptelepek, új mosdó, és kapott egy új kádat, ahonnan egy pohár pezsgő kíséretében szintén élvezheted ezt a gyönyörű kilátást. A lakás fűtéséről korszerű, energiatakarékos, öntőkos konvektorok gondoskodnak, míg a lakás hűtését egy prémium kategóriás, energiatakarékos hűtő-fűtő klíma biztosítja. A napfényes konyhából ugyanúgy élvezheted a kilátást, mint a lakás többi helységéből. A konyhában méretre vágott konyhabútor került beépítésre, és a vételár részét képezi ez az energiatakarékos sütő, a víztakarékos mosogatógép, illetve egy víztisztítógép, ami a mosdó alá került beszerelésre. Ha eddig azon törted a fejed, hogy hogyan hozott fel a 4. emeletre a 2 karton vizet, akkor most már emiatt sem kell aggódnod, ugyanis ez a legmodernebb ozmózisos víztisztító mindig friss vizet biztosít neked. Ha tetszett a lakás, gyere el és nézd meg személyesen, hasonló tartalmakért pedig kövess be! And I can put you in.